Üdvözlem a szerdehelyzet műsor nézőit, és a stúdiónkban üdvözlöm Szigeti Attilát. Attila, szervusz! Szervusztok! Sziasztok! Attila, sajnos a hétvége után egy vesztes meccset kell kommentálnunk. Mivel kezdjük? Hát talán kezdhetjük azzal, hogy kikaptunk 0-3-ra egy olyan meccsen, ami én nézetem szerint a csapat talán mindent megtett. Kaptunk 3 gólt lényegében egyéni hibákról, úgyhogy a hibákból. Hát úgyhogy kezdhetjük elemezni a gólokat, elemezni a csapatot, de ez nem változtat semmit. Sokan egekbe kiáltottak, hogy én is egy picit, mikor bementem oda és kezembe vettem a jegyzőkönyvet, és hogy a Rossi belenyúlt a csapatba és váltott. Vagyis, hogy a Zsolnai jó teljesítmény után nem azt hagyta, azt a kezdő csapatot, amit szíve joga egy edzőnek rotálni ezt a mérkőzésre. Ő úgy gondolta, hogy most ezt a kezdő 11-et küldi a pályára. És hogy mennyire fontos az első gól megszerzése ehhez a játékunk, ha ugye Zsolnán rúgtunk egy gólt, és aztán annak a Zsolnának jönni kellett, és könnyebb volt focizni. És mennyire fontos nekünk ez az első gól, hogy ezzel a pressinges játékkal, meg hogy rúgjunk, hogy ellenfél jöjjön és nyisson ki egy kicsit, én szerintem fontos. Nem mentek be a helyzetek. Ha egy kicsit jobban összpontosítunk, Bajónak volt 2, behúztak egy olyan lest, ami nem volt les, ha bár a Bajó kihagyta azt a szituációt is. Én nézetem szerint nem volt les. Rúgott ellenfél gólt, mennünk kellett, rúgott még egyet, és ez aztán már teljesen rányomta a bélyegét a játékunkra. Ki kell emelnem Huki játékát, ami mind a két gól a övé volt, a 0-2-re, mert első gólt, hogyha rátérhetünk erre a góloknak elemzésére. Első gólnál 5 méterre áll talán a fejelőtől, és hát nem is volt az olyan akkora nagy fejes, hogy most azt ne lehetett volna fogni, a Maca is rosszul helyezkedett. Hogyha visszanézed a videót, rosszul helyezkedett, mert azt meg lehetett volna fogni azt a labdát. Egy az, hogy rosszul helyezkedett, de másrészt nem csinált lépés, majdnem helyből ugrott. Így. Egyet araszolni talán, és akkor. Viszont a Huknak ott nem területet kell fogni, hanem ott már embert kell fogni, és az a azt hiszem 9-essel játszott az a srác, nekik az a Paul, ahogy teljesen üresen fejett. A másik gólnál a Huk a gyermetek hiba. Ez akkora gyermetek hiba volt, hogy először nem volt a helyén, mert kilépett jobbra, aztán mikor már Záhuvinszki szembe mozgott a labdának Satka vonalat védekezett, ugye, mert hát vonal, és ő meg befutott. Az akkora offside-ra kell állítani azt a srácot, a bepassz, és behúzzák offside-nak. Szóval a Huk valahogy nem volt toppon ezen a meccsen, és aztán 0-2-re már kapkodtunk, ott már elment a meccs. A kapussuk meg, amit ahogy a értékelésben is írtam, akkora napot fogott ki, hogy hát nem lehetett neki gólt rúgni. Rosszit említette is, hogy ha 2 napig játszunk, akkor se tudtunk volna gólt rúgni. Van ilyen meccs, gyerek. Van ilyen meccs. Ilyen meccset játszik, a nagyok is játsznak ilyen meccset. És hát ahogy írtad is, egy picit szívszomorító volt az, hogy kezdte ott a jó nép elhagyni a szektorokat, és ki is kiabálta nekik a B középpel, el is gondolkozhatnak rajta ezen. Hát mindenki úgy nyilvánít véleményt, ahogy gondol, de ez nem szép dolog, ahogy írtad. Igen, ők fizetik a jegyet, ők döntik el hogyan, de egy játékosnak, aki ígér mindent, azt hiszem nem esik jól, hogy látja, hogy 2-3 perc a vége előtt, hogy demonstratíve elmegy a nézők nagy része. Jó, viszont egy kérdésem lenne. Ezek a mérkőzések, ezek már arról szólnak, hogy itt nagy a tét, és itt szükség van. Nem csak jó edzőre, nem csak szép játékra, vagy jó rendszerre, hanem tapasztalatra is. Hát a Ljubicsics a legöregebb, és többi 22-23, és nem nagyon tapasztalt játékosok vannak a csapatban. Ez talán ilyen momentumokban megmutatkozik. Igen, ez majd kiélezett, csak erre még visszatérnék a nézők és a csapat, hogy lelkalappal a publikum előtt és a B közép előtt, hogy pszichikailag megtartottuk ezt a csapatot. Előttünk van ugye 2 nagyon nehéz mérkőzés, mert ugye 2 rivális, a örök ellenfél, a Nagyszombat és a Szlovan. És amikor vége lefújta a meccset a bíró, akkor szinte örjöngött a stadion, mint hogy nyertünk volna.
és kijöttek a játékosok, és meglettek tapsolva, mert akaratban nem volt hiány. Az, hogy itt elment ez a meccs, elment a középpályánk, elment a hátvédsorunk, mondom, van ilyen, ez becsúszhat, és vegyük úgy, ahogy Rossi mondta, hogy a pohár félig tele van, nem félig üres. Mi a legnagyobb tanulság ebből a meccsből? Tanulságos voltam, és számomra is. Én 8. percben láttam, hogy itt baj lesz. Ez most nem hazabeszélek, vagy én 8. percben így gondolkodtam magamban, hogy hoppá, ez a Trencsi nem lesz egy könnyű hazai pályán, hajt bennünket a 8000 valamennyi, valahány száz néző, és nem lesz ez egyszerű. És a Rosszinak is talán tanulságos, hogy az a 0-0, amíg 0-0 a meccs, és védekezzünk be egy kicsit, úgy, ahogy szoktunk játszani, egy kicsit defenzívebben, három védő, két fölnyomott, és érdekes módon a meccs előtt látom a edzőjüket beszélni a Borbélyra. És úgy füleltem ott, és ott taktikáról beszéltek, meg ilyen szétszették egy kicsit a Trencsi játékát. És ugye most a Trencsi nem futott be, meg nem futott bele abba a vereségben, hogy a hazai meccsen csinálta. Szóval ez a Rosszinak tanulságos lehet abból, hogy egy picit talán kivárni, hogy nem kinyitni, három védővel játszani, mert lényegében három védővel játszottunk. És azt a középpályát is, az a két defenzív, igen, defenzív középpályást egy kicsit jobban ott tolódni, szóval nem voltunk toppon teljesen ezen a meccsen. Nagyszombat a hazai pályán bajnok lehet, mint valószínű 18000 néző lesz. Lehet, hogy ez nekünk előny is. Pontosan erre gondoltam én. Még tegnap este is készültem erre forgatásra, és gondolkodtam, hogy mit is fogok mondani. Hát tiszta más meccs lesz mindez a Trencsin nézetem szerint. Hát ez a Maestro, ez nem hülye gyerek. És ő nem fog belefutni a Szerdahely ellen és lehetőséget adni én szerintem arra, hogy mi ott kontrákot vezessünk, és azt a bajot, ezt ki fogja venni a játékból, a legveszélyesebb játékosunkat. És ő biztos vagyok benne, hogy ki fog várni. Megvárja, hogy mit akar focizni a Szerdahely, de azt hiszem, hogy Rosszinak ez a tanulság, ez a Trencsi ellen, mi is ki fogunk várni, és a Rossz is úgy fogja felállítani. Érdekes meccs lesz ez taktikailag, hogy ki fogja rúgni a első gólt, megint csak rá fogja nyomni a bélyeget a meccsre. Hát szombat ellen lehet focizni, de egy kimondottan kellemetlen, nem szeretem őket, mert belevisznek olyan dolgokat a játékukba, hogy ami sportszerűtlen, ami egyszerűen edző részéről, játékosok részéről, több is van ilyen, és hát most még ehhez hozzátéve, ha belefér egy picit, Tibi, hogy el tudod képzelni azt a csöglei gyereket, aki 2-0 kint vezetnek, és volt egy párbaj a Davis-szel a 16-osban, és a Davis megrúgta őt. És kiment a labda, és Csöglei nem szimulált rá. Maradt, fájdított egy kicsit, rávett, felugrott az a gyerek, és nem szimulált rá. Szóval ilyen futballistákért érdemes kijárni a meccsekre. Csöglei. Igen, itt azt hiszem, egy pár mérkőzésen már írtam is arról, hogy milyen sportszerűen játszik a Csöglei, annak ellenére, hogy úgy néz ki, mint egy fitnesscentrumból futott gyerek, de tényleg egyik legsportszerűbb, legférebb játékos a ligában. És mert szabadba válok, és ne tudd meg, hogy mit kapott edzőtől. Én nem nagyon szokok beszélni a játékvezetőkről, illetve panaszkodni rájuk nem nagyon szokok, de várhatva lesz, hogy Nagyszombatban ez is téma lesz. Viszont a mi mérkőzésünkön, a Trencsén ellen mérkőzésen volt egy dolog, érdekes dolog volt, hogy a bíró első félidőben tényleg, nem azt mondom, hogy hibátlanul, de jól fújt. És második félidőben egyszerűen pálfordulat volt. Hát fújt az olyanokat, ad egy, hogy a kapusnak minimum már rég pirosat kellett volna adni. Minimum furcsákat, igen. Na. És volt egy olyan helyzet, amikor a játékvezetőnek látni kellett, hogy mi nekünk egy óriási előnyszabályunk volt, mert talán maga ment volna a játékosunk a kapusra, és lefújt. Szóval 3 méterre esett. Ez ha nem volt szándékos, akkor elnézést kérek, de... Én nekem se szokásom az, hogy most itt mindig a bíróba keresem a hibákat. Vannak bennük elég rendes, és nem a szívügyem a bírók, se a járási bírók, se a Fortuna Ligás bírók. Viszont azt azért engedjétek meg, hogy említsem meg, hogy pontosan ilyen meccseken, mint ami nekünk volt a Trencsin ellen, ilyen meccseken szokott a Nagyszombatnak meg a Szlovannak segíteni a bíró. Amit nekünk nem tett meg, még csak egy
egy százalékot se, és sőt, nem egált fújt, hanem még károsított is bennünket, amit említette. Szóval beszéltünk ott 11-esről, beszéltünk azt a Bajorra behúzott les helyzetről. Furcsa, nem akarok most megint Rossi mellé, hogy kritizálja a bírókat, most talán nem említette meg. Volt pár furcsa ítélet. Most kritizáljuk mi. Most kritizáljuk mi, persze. Szigi, nagyon szépen köszönöm a beszélgetést, és találkozunk jövő héten a nagy meccs után. Hajrádat! Hajrádat!